Békaland. Az új norma. Mi a... Mi az az izé? Ez az izé mi? Ezt nem hiszem el. Itthon vagyok. Ez a te világod, En? Mert olyan hangos! Ez az autópálya. Gyerünk! Álmodom. Tudom, hogy derítsük ki. Te jó ég, te jó ég, te jó ég, te jó ég! Mi ez az izé? És ezek? Gombok! Gombok mindenhol! Igen! Segítség! Büdös ez a tömlöc! Vigyázz, Ecskös! Nem lehet tudni, milyen veszélyek ólálkodnak itt. Szóval mi a terve, En? Olyan sok minden történt. Gondolod, Marcy? Nincs baja, Hopa. Nem lehet baja. Most, hogy Sasha és ő ott ragadtak, egy dolog biztos. Vissza kell találnunk. Igen! Jó tervnek hangzik. De előbb muszáj lesz megtennem ezt. En, ez itt... A házunk. Tényleg megtörténik. Látni fogom a szüleimet. Korai... őket anyunak és apunak hívni. Szólítsam őket Mr. és Mrs. Buncsolynak, és meglátom a nyelvüket. Oké. Jobb lenne, ha ti hárman egyelőre elbújnátok itt. Apránként akarom beadagolni nekik. Mikor alkalmas, majd jelzek. Ha-ha! Ne gyertek elő, míg nem halljátok. Ó, nem beszélünk arról, hogy le kell győznünk Andris királyt. Vagy hogy Andris elárult minket. Hogy Marcy mit tett, hogy Sasha mit tett. És egy szó se a fura ragyogó kék erőkről. Azt a... sok minden zajlik itt. Milyen erők? Régi sztori. Számíthatsz ránk, En. Csak ne aggódj, Robka. Megjavítunk téged. Világa tele van fejlett technikával. Oké. Kopogok. Megyek már. Szia, anyu. Mi volt ez a zaj? Valami baj van? Apu! En! En, itt vagy! Egyben! Domino, gyere ide, te cuki! Merre jártál? Minden oké? Nem esett bajod? Ettél? Kocos a hajad. Ez egy írtó hosszú sztori. Hello! Mi vagyunk Csámpásék, az imádnivaló békacsalád, amiről Len már biztos mesélt. Hopa, ez még nem a jel volt. Hát nekem határozottan annak hangzott. Hello, Mr. és Mrs. En szülők! Csámpás Pittyök vagyok. En legjobb barátja, a beszélő béka.